Sziasztok, Miklós vagyok, és most elmagyarázom nektek, mi is az a faktoring, és miért lehet ez jó nektek. Képzeld el, hogy a céged kiállít egy számlát, de a vevő csak 30, 60 vagy 90 nap múlva fizeti ki. Elég macerás, igaz? Főleg, hogyha gyorsan kell a pénz. Szandra, gyere, játsszunk el egy ilyen faktoring céget. És itt jön a képbe a faktoring. Te odaadod a számlát a faktoring cégnek, ők pedig kifizetik a számla nagyobbik részét. És a maradékot pedig akkor, amikor a vevő fizet. A számlák beszedésével sem kell foglalkoznod, ugye? Nem, mindent a cégünk, a City intéz. És nincs több stressz, megkapod a pénzt rögtön, és tovább pöröghet a céged. Röviden, te koncentrálj a munkára, a City pedig intézi a pénzügyeket.